Nyugodj meg, nem vagy egyedül. Mind egyedül vagyunk. A szerelemről. Állítólag kémia. Lassan ható, ismeretlen szerek. Mégis van egy pont, ahonnan vegy tiszta akarat. Ami feloldoz a mocskos dolgok békjója alól. Mintha angyalpornóra élveznénk át magunkat a túlvilágba. Úgyhogy közben mégis anyák és apák lehetünk. Fiúból férfi, lányból nő. A szerelem kicses kép. Valami tánc a néma csendben, ahol őszintén repülhetsz, amíg tart a zuhanás. A szerelem rúzs és borosta. Balett és beretta. Dohányzó halak. Nem köd az a tó felett, hanem a nász után dohányzó halak. Pont olyan hangot hallatsz orgazmus közben, mint amikor kiskorunkban megharaptalak. Hiányoztál mindig. Akkor is, amikor már elfelejtettelek. Szépre rasztelizált rétegekben úsznak pupillát tükrén a pirosló fellegek. Óramű. Leépülök a boldogságban. Félfordulatnyi büszke bűntudat, hogy az én időm óra szerkezete nem keres kerülő utat. Az én időm óra szerkezete megáll. El is téved. Megrögzött bizonytalanságban keresni a szépet. Cérna. Másra se tudtam gondolni egész éjszaka, mint arra a cérnaszálon függő tetőcserépre, amit a padláson mutattál, hogy nézzem meg, milyen erős is tud lenni egymaga. Hogy te csináltad nekem tegnap, zseblámpa fényénél a sötétben, és büszke voltál, amiért ilyen aggódó szemekkel nézlek. És nem tudhatod, hogy azóta is, ha lefekszem, azon a cérnaszálon függve rettegek. Mi lesz, ha a rojtos ideghúron hegedülő szél helyett a csendre ébredek? Kilincs. Messziről egész a szívig belátni. Emberiek lettek ezek a fordítva bekötött fotocellás ajtók. Bezárkóznak, ha a közelbe érsz. Kövek. Arról beszéltünk, hogy minden elmúlik. Nem érted, és nem is érdekel. Inkább már csak szeretnél. Csak úgy, mint eddig. Vagy akárhogy is, csak tovább. Nem sietünk. Viselje is, aki magára vette a szavak súlyát. Legyen, játsszuk azt, hogy vicceltem, te is unod, és én is unom. Hullik a bonszájom levele. Ilyen piciben még nagyobb az ősz. Ez az apró melkasával küzdő, hízott szívű öreg. Kínlódnak legbelül a mozdulatlan kövek. Luffy. Felénk alpári lett az ölelés. Fugaerek folynak a pocsolyába. Egymásba zúgnak a dübörgő folyók. Elalszik szép csendben a lámpa. Kioltjuk egymást. Jaj, macsek! Ajkadon nikotinsárga a napsugár. Gondolatodra csak fogy az ital. Kortyról kortyra nő a hiány. Modem. Ledpilácsok jelzik a lélek leszálló pályáját. Vagy valami ilyesmi. A lágyan ringó kábelekre gondolsz. A ház előtti villanyoszlopokra. Meg azokra a mikrohullámnál is mikrobb hullámokra, amelyek most épp sejtjeid között cikáznak. A sok gondolatra, ami tudtad nélkül rajtad áthalad. Garázsmenet. Kompatibilissé teszem magunkat. Atommagjaimat a járdára köpöm. Üres leszek, mint a sofőr szeme, ha a garázsmenetben a hátsó ülésen szeretkezünk. Veled majd ez sem érdekel, sem a valóság biztos jelei. Az időóra szerkezetében a vasfogak, ahogy összecsippentik a lelket, s kivetik belőlem az összehányt utcára.
Boldogok leszünk még utoljára. Öl. Nesztelen csigák a mesztelen csigolyán. Spirális formáikkal gerincvelődig jutok. Undorítóan bensőségesek lettünk. Látság odaféle, vízágy nekem. Remeg a kimúlni képtelen test. Izomreflex. Amikor még éltem se voltam több, mint a precíz görcsök összege. A többi a lámpa köré húzott gicses gipsz stukkon keresztül sublimált. A testtel együtt hűl szobahőmérsékletűre egy telikád víz. Káni. Láttalak a parton elpárologni. Mondtad is, hogy nem bírod a nyarat. Utána én is szédelegni kezdtem. Végül csak egy görbe árnyék maradt. Egy újnyi vastag gaj mögött ezren zsúfolódtak össze. Hajnalban, amikor úgy kicsapódnál, a kedvenc bögrédre feszített celofánnal szedlek össze. 2,5. Persze nem hittem el, hogy szemem aszpikjában ilyen végzetesen ott ragadsz. Hajlamos voltam elfelejteni a fizikát, hogy ez a dermet lebegés minden jó akarat ellenére csak egy félbehagyott zuhanás. Nem repülés. Majd idővel kérlek, próbálj nem haragudni rám. Gondolj arra, hogyha sikerült volna, akkor sohasem haltunk volna meg. Gondolj arra, mennyi két és mennyi fél. Ceruza. Cipellek magammal, mintha muszáj lenne. Csak a hiányodra vannak régóta szavaim. Ceruza vagyok. Te a grafit bélés bennem. Hiába törött, amíg farigcsálom olyan, mintha egyszer még jó lehetne. És akkor majd nem bicsaklik meg a szeretlek leírva. Mi nem kopunk el, csak a gondolat fogy. És vajon hány halott fa fér el egyetlen papírban? Statikus folyó. Kihulló fogakkal, sorvadó innyel álmodok. Magam zavartam össze. Egy hete mozognak bennem a makulátlan gyöncsorok. Kiki jár, visszateszem. Természetesnek tetszik ez így. Csak az az ijesztő, ahogy nyugtatni próbálsz. Álmodd azt, hogy minden rendezett, hiába ziláltak a nappalok. Álmomban kisimulnak lepedők, és értem a fizikát, hogy belül mozog a fog, kint pedig mozdulatlanok a fák. Pocsolya. Eltűnik pocsolyáidból az arcom. Macskák lefetyeltek ki az éjjel. Nem is rezzensz. Nézed a tükröt. Csak a szemem úszik odébb. Száraz kifli. Milyen szép, ahogy ázik. A mosoly foszlik szét. Most kinevetsz? A másik szemem helyében egy gomb ül. Fülem helyén akácvirág lebeg. Indulsz? Pedig már nincs hova menni. Maradj. Én majd tartom a fákat. Ikarusszal érkezem. Ha kivírad, majd imbolygok a csuklón. A szoknyádra fröccsen a bánat. Fény. Nem maradhattam ott. Fagykarikát lehelek a télbe, még felszikráznak az éjjel a fogcsikorgatóan hideg padok. Mintha leföldelnék a húst. Valami szomorú áramot kapnak. Elvezeti az ónos eső, át a városon. Veszek valami halottat, éhes lettem ebben az ürességben, bár étvágyam nincs is voltaképp. Csak az ízeket keresem. Testet ölt a szél, ahogy a kabátomba csap, elüvölteném magam. Mint amikor Gellert kap a fény, és a szemközti ház ablakából félig lehunyt személyadon át álmait közepébe ver. Pedig olyan óvatosan kelek ki mellőled, hogy fel sem ébredek. Ikerhalak. Hogy legalább nagyjából le tudjam írni, milyen nélküled,
felszívódtam magam is. Módszeresen. Tükörről tükörre járva. Egy gondosan meglengetett arancsengettyű, vagy inkább, mint amikor kristálypohár pereméhez ütik az ezüst kanalat. Eféle hangot hallatva lettem semmivé. Kánikula van. Körben a fagyos aszfalton mégis szilánkokra hullott, apró madarak. Feloldódni a hiányban endoterm folyamat. Skizofrén szerenád. Le vagyok nyűgözve attól, hogy lényed semmit sem érez. Rajtam áthajtott, mégis velem marad metszetében. Hogy ne magányosan vérezzek el. Elvetélt időt kapok. Úgy érzem, erősebben pusztít bennem, mint azelőtt, de lerombolni nem hagyom magam. Ragyog. Szörnyen fáj szemed. Szörnyet halok. Odú. Félelmetes, ami rád emlékeztet. Sötét erdő. Minden te voltál. Gyomromból kifelé tart az enyészet. Odújukba falatonként a rókák hordanak, jó salakanyaggá lenni. Még belül vagyok, melenget a prém. Valóságos kín, ha ok nélkül remegsz. Enni sem enged. Kerülöm a fényt. Idő. Bár alig értem ezt a szót, nem szenvedek hiányt. A hiányt szenvedem. Ha éhes vagyok, a húsomból harapok. A keserűt erjesztéssel édesgetem magamhoz. Jól vagyok, bár látható bizonyítéka alig halkad. Árapályszerűen alszom és ébredek. A teli hold fényéhez igazítalak. Zár. Mielőtt becsuknád az ajtót, gondold végig. Mi az, amit ki, és mi az, amit bezársz? Mielőtt becsuknád az ajtót, szaglász körül. Mennyit kapott falak között eszenciád? Beszívta-e már a parketta azt a néhány pak cigit? Füst vagy gyertya illatot viselsz, mikor magadra öltött kedvenc ruhád? Mielőtt elfordítod a kulcsot, gondold végig. Csak az van-e nálad, ami kell? Vagy elviszel mindent, s későn derül ki, hogy nem marad semmi hely? Mielőtt hátat fordítasz, tapogasd magad végig. Elviszel-e mindent, ami zörög? A törött dolgok közt lesz-e, ami eszedbe idézi az elásott ördögöt? Egész. Hiányzom nagyon önmagamnak innen, s mindki karját karjába fonva andalog. Kínos kacagások a lecsúszott slitzen, kínzó titkok helyett, amikről hallgatok. Az ősz idén is kedves lesz majd, általában olyan finoman mosát akár a metanol. Mi kezembe akadt, már a tükörbe vágtam. Otthonról sem el, sem haza nem találtam. Tudom, te megértenél félszavak feléből. Kegyes a csend. Kezed a kezem mossa. Az apámtól örökölt bicska is belém tört. Leragasztott boríték az íróasztalodban. Dohány. Milyen monoton lett az ölelés? Az utcalámpák is rágyújtanak. Törött cigaretta vagy a belső zsebemben. Szív fölött hordalak. Tudat alatt. Szende. Odaadom a múltunk legszebb szeletét. Ne piszkolja össze más emlékezet. Az óramutatók borotva pengeként csontig pucolják a csitító kezet. Elmúlik. Nincs jobb szavam. Rosszabb sincs. Nincs egy se. Hallgatok. Hallgatunk. Bele-bele szenderedve.